A mai alkalommal folytatjuk a vasútvonalak beutazását. Ezúttal Porondon a 135-ös vasútvonal alsó Szeged-Hódmezővásárhely szakasza, vonógépünk pedig a 418-146-os pályaszámú eredeti PS-Stick motoros csörgő lesz. Mivel Szeged állomás kijárati főjelzője egy sárga jelzés mutatott, ezért a forgalmi szolgálattevő további felhatalmazásáig Szeged rendező felvételi épülete előtt meg kell állnunk. Járatunk a Szeged és Békés Csaba között 77-34-es számban közlekedő személyvonat, melyek óránként közlekednek a két vármegye székhely között. Amint a forgalmi szolgálattevő felhatalmaz, indulhatunk tovább Szeged Rókus felé. Szeged rendező páros váltó körzeténél ágazik szét a 136-os Szeged-Szabadka, a 140-es Szeged-Budapest és a 135-ös Szeged-Békés Csaba vasútvonalak. A 135-ös számú Szeged-Békés Csaba vasútvonal egy 97 km hosszú, részben kétvágányú, nem villamosított vasútvonal. Mi ennek most csak az első 29 km-ét fogjuk megtenni, amely a vasútvonal legjobb állapotban lévő szakaszának mondható, hiszen itt történt nagyobb rekonstrukció a közelmúltban. Áthaladunk a 3 F-jelzésű szegedi villamos SKT kereszteződésén, melyet a vasúton 3, míg a villamosvonalon 2 optikás, vörös-fehér árbócos főjelzők fedeznek. Szeged rendező és Szeged Rókus között a pálya 80-nal járható. Itt utoljára nagyobb beavatkozás, pontosan 50 éve, 1974-ben történt. Az I után képzeletben becsatlakozunk az egykori Alföld Fiume vasútvonal mellé, melyre a töltés és a rókusi váltókörzet felénkeső részén lévő kiágazás máig emlékeztet. A Zombor Szabadka Szeged vonal részel együtt épült meg a Szeged Rókust és a mai nagy állomást összekötő 3 kilométeres vonalszakasz. Ma ez a szakasz számít a 135-ös vasútvonal kezdetének, mivel a régen Szeged Rókus állomásról egyenesen Szabadkára tartó főiránynak számító vágánykapcsolat a trianoni békeszerződés miatt megszűnt.
Szeged Rókus elágazásnál becsatlakozott mellénk a 131-es vasútvonal, azaz a tramtrén vágánya, míg a személyvonatok csak az egyik. A vasútvillamos mindkét vágányt használhatja, hiszen az építéskor költségcsökkentés miatt az elágazásnál nem építettek visszakötő váltót Rókus felé, mert akkor az állomás biztosító berendezésébe is bele kellett volna nyúlni. A menetrend persze úgy van kialakítva, hogy itt nincs személyvonati kereszt, noha a valóságban késés esetén annak az egyváltónak nagyon nagy hasznát tudnák venni. A pályasebesség Szeged-Rókus és Hódmezővásárhelyi Népkert között végig 100-as, az állomások fővágányai 80-as, a nyílt vonalon 100-as kitérőket építettek be. Így van ez Baktónál is, hiszen itt mindegyik főjelző 3 optikás, ami arra utal, hogy a jelző csökkentett sebességre utaló jelzést nem adhat. Baktó forgalmi kitérő Szeged felüli végén a nagyobb biztonság érdekében mindkét vágányon védőváltókat is építettek. Innentől a vasút és a tramtrén egy vágányon közlekedik, egészen Vásárhelyig. A győállomás bejárati jelzője előtt egy 80-as előjelzőt láthattunk. Ebből az állomáson 2 is található, és az átadás, azaz 2021. februárja óta az állomás mindkét váltójára ki van rakva. Ezután iparkodni nem kell, hiszen a menetrend megengedi, és az állomás túlsó oldali váltójánál érkezik a következő lassú jel. Az itt történt fejlesztés egyértelműen a vasútvillamosnak köszönhető, hiszen a beruházás tervezésekor nyilvánvalóvá vált, hogy az optimális járatsűrűséghez szükséges a pályasebesség 80-ról 100 km/h emelése, valamint szakaszosan második vágány építése Kopáncs és Sártó, valamint Baktó és Szeged Rókus között. A főjelzőn egy villogó zöld jelzést láthattunk. Ennek jelentése, hogy a jelző szabad a vonatnál alkalmazható legnagyobb sebességgel. A következő jelzőn 80 km/h sebességgel továbbhaladást engedélyező jelzés várható. Algyő Hódmezővásárhely felüli állomás fejének a Tisza híd irányába történő elhúzásával az állomás kitérő hossza az átépítés után 2 km-re nőtt. A tramtrén előtt a községet a Szeged Békés Csaba személyvonatok szolgálták ki, ám a vasútvillamos megjelenésétől a személyvonatok az állomást kihagyják. Ezzel a csabai vonatok egy rugalmasabb menetrendet kaptak, mely akár még Bézével is tartható. Sártó elágazás és Kopáncs forgalmi kitérő között ismét két vágánnyal találkozunk. Ide az eredetileg 40A és 100-as vasútvonalak rekonstrukciója során kibontott használt sínszálak beépítését tervezték, amelyek 2018-ban be is épültek Hódmezővásárhelyi Népkert és Algyő közé, mivel ez a lépés meglehetősen nagy port kavart. 2019-ben inkább új síneket rendeltek az érintett vonalszakaszra. Kellenek is ide, hiszen nem véletlen hívják a helyiek ezt a területet Sárétnek. Sajnos az elmúlt 3 évben a talajadottságai miatt ez a szakasz érezhető romlásnak indult, melyet cölöpökkel itt-ott próbálnak finomítani,
azonban erre hosszú távon majd megoldást kell találni. Kopáncs, bár a felújítás előtt állomás volt, mára már csak forgalmi kitérőként funkcionál. A peronokat elbontották, de a felvételi épület megmaradt. Védőváltó után ismételten 100-as kitérővel találkozunk. Haladunk a Hódmezővásárhelyet elkerülő 47-es út látványos körhídja alatt. Majd érkezünk Hódmezővásárhelyi népkert bejáratához, ahol balról fog becsatlakozni a 130-as Tiszatenyő, Szentes, Hódmezővásárhely, Makó vonal. Bár itt a pálya még 100-as, tovább nem érdemes gyorsulni, hiszen érkezik a 40-es lassújel, mely egészen a nagy állomásig tart. Ezt a szakaszt számtalanszor próbálták már megcsinálni, de a töltés mindig szétcsúszott. Ez a 40-es egész jónak mondható. A szegedi retro hétvége idején például volt itt 20-as is. A sátorjelzőn feljött a 40-es. Ez azon ritka helyek egyike az országban, ahol nem biztosított fénybejárati jelző mellett van jelfeladás. Ilyenkor szabad jelzés esetén a jelző 40-es lassú jelet fog feladni. Itt bár 40-nel haladhatnánk, Vásárhely 4. vágányára a pálya állapotára tekintettel inkább 20-szal csorgunk. Én búcsúzom tőletek, ha tetszik ez a videóformátum, jelezd felém egy lájkkal, vagy írd meg komment formájában. Ha pedig tetszik a munkásságom és támogatnál, iratkozz fel a csatornámra.